Előtte mindig folyamatos a visszaállás, csak ide visszajössz és mész is. Ők már jobbról lő, bazd meg. Aha, úgy. Faszom ki van. Megvan! Ez a visszaállóm! Ott a zászlónál! Zászlót viszik! Viszi a zászló, balra, balra! Jó, bazzag miénk! Azt hittem a ellenség, bazzag. Megvan a zászló! Jobbról is! Megvolt! Merik! Jó? Megvolt! A faszom! Merik! Jó. Megvolt! Halott! Találat! Találat! Többieket, én is hiszem, halott! Találat van! Megvolt! Jogi! Ott vannak az ároknál! Ne illesztetek fel, ne illesztetek. Balról lő! Ott van a úton! Meghaltam. Ne vegyük el, jönnek senki.
Tudom, de nem tudom eltalálni úgyse. De neked balra. Tudom! De szemben is van velem egy, azt rám lő. Ott is megy egy. Megvan. Te az árokban lő rám. Másik oldal. Itt van, közelem jött! Megvolt! Én is. Te is. Nézd el a szemeddel. Hát a szemével nézd van. Az a nézd. Akkor meg most meg Jaj, látom, de nem. Jó vagy. Aha, jó kér. Megvolt! Nem látom volna. Elég! Fussál rá! Menjen! Jó, Megvolt! megvolt. Faszom ki van, hogy ilyen szar. Most képzeled? Megvolt! Mondom, megvolt! Jó. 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 Au! Megvolt! Visszaálltam!
Kerülnek balra. Balra. Igen, de miért van rajtad narancs kendő? Nincs fészterem van. Ja. Az. Miért engem lőtt kicsi csillag? Hát az. Megvan. Ott megy bal oldalt. Ketten legalább. Zsolti meg Gergely jön balról. Mit csinálnak ezek? Utolsó szkartál. Ennyi időnk kell még? 24 perc. Ó, bassz meg! Kifogytál? Hát majdnem. Utolsó tálja. Nekem is. Nekem meg már az. Vágod! Ó! Golyó. Au! Bassz meg. Hány percig kell még itt tartani magatokat? Erik! Visszaálltam. Megvolt. Jó, visszaálltam. Megvan! De akkor hova futsz a izével? Ez hova fut? Azt mondtad meg volt, akkor hova futottál? Hát jó pofa azért. Ja? Ja tényleg? Itt a visszaálló, csak mondom. Hát túl sűrű adta izé. Ott jön Zoli, egész közel balra. Egész közel. Tudom! Megvolt! Visszaálltam. Megvan! Erik! Meg! Úgyhogy ne lőj engem!
Megyek arrébb? Rajta van a sapka a fején? Rajta van mindenkin a sapka. Mi? Rajta van a sapka. Azért, mert a sapkán csattan. Az azért kéne, nem? Hát nem éreztem, mert nincs rajta úgy teljesen a... Megvolt! Visszaálltam! Hát úgyis ott van mellette egyből, úgyhogy... Úgyis ott van mellette egyből, azt visszaállott. Ez nagyon sűrű. Jó, megvolt! Visszaálltam. Dobd rá szerintem, mert szintűzik már. Akkor meg fogok én. Jó? Hol akarsz? Megvan. Vége! Ja. Nem kamerázod le a barátodat? Majd a végén fotózkodunk. Azt te mániát. Micsoda? Az a te mániát. Na jó, csendben. Nem öletek meg senkit, engem kötelező hipokrátos ilyen. Ez volt! Bazzeg. Sokan lőnek.